Talán meglepő, kedves nézőink, hogy egy autós ember, méghozzá egy nem is akármilyen autó tulajdonosa beszél majd önöknek a motorozásról, illetve pontosabban a szabálytalan motorozás veszélyeiről. Kérem, én sem voltam mindig autós ember. Én ismerem jól a motorozás örömeit. 6 évig nyeregben jártam az országutakat. Persze, egy kicsit fiatalabb voltam, mint most. Nem is tudtam, hogy te motoroztál valamit. Én? De még mennyire? Tudod, milyen szép időszak volt? Hát persze, mert 15 éve fiatalabb voltál. Nem azért. Tudod, mivel kezdtem? Dongóval. Dongó segédmotorral. Akkor még csak azt lehetett kapni. Aztán egy évig egy öreg 125-össel jártam. De az igazi aztán a Pannónián volt. 4 év alatt úgy összenőttünk, mint egy kutya vagy egy ló a gazdájában. Akkoriban egy motor nagyon nagy dolog volt. Ma már bővült a választék. A motorárak lementek, és 16 éves koruk után jogosítványt kaphatnak a fiatalok. Igen! Igen! Ennek természetes következménye, hogy még több fiatal fog megjelenni a forgalomban. És nekik sajnos nem lehet elég tapasztalatuk. Őrnagyártás jelentem, a motorkerékpár vezetője nem adta meg az elsőbséget a taxinak. Összeütköztek. A motorkerékpár utasa, a vezető mennyasszonya meghalt. Hallották. A motorkerékpáros nem adta meg az elsőbséget. Sajnos igen gyakori eset. A balesetek nagy százaléka ebből származik. Még egyszer elmondjuk, és még egyszer, hogyha az elsőbségadásra kötelező jelzéseket és a jobbkészszabályt szigorúan betartjuk, biztosak lehetünk abban, hogy a súlyos baleseteknek a legnagyobb részét már is elkerültük. Ahogy én elnézem, nem csak arról van szó, hogy nem adta meg az elsőbséget. Gyors hajtás? Szakértők majd megállapítják, de ha bízhatom a tapasztalatomban, a féknyom szerint 80 körül rohant a szerencsétlen. Szóval gondolod, hogy megúszta volna? Biztos. Megkaptam a szakértői véleményt. 80-85 kilométeres sebességgel haladt a motoros. Ha betartja az 50, meg tudott volna állni. Látják, milyen értelmetlen felelőtlenség. A motorosnak a mennyasszonya még ma is élhetne, ha a motorvezetője betartja a lakott területen belül előírt maximálisan 50 km/h sebességet. Isten érzett, kocsi, te egy állam. Hogy szerezted? Ezt a rendőrőrnagy kérdezi, vagy privát érdeklődés? Nehéz a kettőt külön választani. Másfél évig szerződése volt egy nyugatnémet filmsorozathoz. Krimi, a TV részére csináltuk. Egy krimiben szerepeltél? Méghozzá motoros gangster voltam. Volt egy Yamahám, egy spéci Yamahám. Te gangster voltál? Nézd csak. Figyeld ezt a motorost. Ismerem ezt a típust. Elképesztő nincs. Nem időt akar nyerni, csak virtuskodik. Azt hiszi, ő csodálja az egész nagykörű. Látták? Nézzék csak meg még egyszer. Először is habozás nélkül átlépi a záróvonalat, és irányjelzés nélkül vág a hátul lévő gépkocsi elé. Itt ismét előz, természetesen irányjelzés nélkül és bőven 50 fölött. Ez csúcs teljesítmény. A Fiat és a villamos közé vág be. És itt ismét jelzés nélkül többször is sávot vált. Sok motoros használja ki így, hogy a járműve kis helyen is elfér és fordulékony. Ez pedig szabálytalan és balesetveszélyes. Még örülhet, ha csak ez történik vele.
Meg tudnád mutatni te nekünk, hogy hogyan lett volna szabályos ez az előzés? Dongó motoron? Olyan motort kapsz, amilyet akarsz. Hát, ha megszerzitek az én spéciamahámat. Megszerezték. Mint ahogy látták, lehet előzni. Nem arról van szó, hogy csigalassúsággal haladjunk az országúton, de várjuk meg mindig a megfelelő pillanatot, és szabályosan. Előzés előtt nézzen hátra is minden motoros. Te! Nem azért mondom, de isteni dolog a motorozás. Sok szempontból több és jobb, mint az autó. Az ember szinte egyé válik a géppel. Lehet, hogy visszacseréled a kocsidat egy motorra? Azt talán nem. Bár egy-egy forró nyári napon, de azért vallják be, jól néz ki az én motorom, igaz? Most megmutatom önöknek, mi volt nekem mindig a legfontosabb. A gumira, az első és hátsó világításra és a fékekre sohasem sajnáltam az időt és a pénzt. Nem tudom ki, hogy van vele, de nekem a motorom üzembiztonsága mindig, de különösen az ilyen időben fontosabb volt, mint hogy óránként 1-2 kilométerrel gyorsabb legyek, mint mások. Könnyen beszél a sebróból. Jó estét kívánok! Gépjármű ellenőrzés. Szeszes italt. Mikor fogyasztott utoljára? 5767. 1290. Volt olyan év, amelyben 5767 olyan súlyos baleset volt, amelyet motorkerékpáros okozott. És ebből 1290 esetben ittas volt a motorkerékpárvezető. Ez tehát azt jelenti, hogy az ittas vezetés csak a motorosoknál átlagosan napi 4 karambult okozott. Igen, körülbelül így van. Átlagosan napi 4 súlyos, személyi sérüléses baleset csak a motorosok között ittas vezetés következtében. Befejezésül azt kérdem önöktől. Megéri az a korsósör? Megéri.